2019 áprilisában új fejezet kezdődött Kazincbarcikán. Megnyitott a kapuit a Lindström Prodem, ami a Lindström közép-európai Production on Demand, tehát igény szerinti keresletre épülő új munkaruhagyára. A Lindström Prodem nem csak egy gyárat modernizált a mai kor elvárásai szerint, hanem 140 magyar munkahelyet is megőrzött. Külön öröm számunkra, hogy azok közül, akik akkor velünk maradtak, sokan ma is itt dolgoznak. De miért vágott bele egy bértextília szolgáltató a gyártásba? A válasz egyszerű, hogy közelebb legyünk az ügyfeleinkhez. Szolgáltatónként az ő elvárásainknak szeretnénk 100%-ban megfelelni, legyen az határidő, minőség vagy fenntarthatóság. Még akkor is, ha épp egy világjárvány vagy kereskedelmi válság bénítja az ellátási láncokat a világ más részein. A Prodem segítségével élen járunk a hazai piacon mindhárom aspektus területén. Ügyfeleink megrendelésének teljesítési ideje radikálisan felgyorsult, a magyar könnyűipar hagyományaihoz méltó minőségben gyártjuk termékeinket kiváló alapanyagokból, továbbá a gyártás hazahozatalával, valamint egy központi raktár létesítésével minimalizáljuk a környezeti hatásunkat, illetve hozzájárulunk ahhoz, hogy ügyfeleink is csökkenteni tudják a saját karbonlábnyomukat. Kazincbarcikán ma egy olyan üzem működik, amely gyors, átlátható és megbízható. A munkát korszerű digitális rendszerek támogatják, valós időben követjük a rendeléseket, a kapacitást és a gyártás lépéseit. A szabás modern, CNC vezérelt gépekkel történik, a gyártás nyomon követését RFID alapú azonosítás segíti, a belső anyagmozgatást pedig korszerű pályarendszer támogatja. Csapatunk átlagosan 3 napos átfutás idővel éves szinten több mint 230 000 terméket gyárt le. Folyamatosan azon dolgozunk, hogy turbulens világunkban megbízható partnerei legyünk ügyfeleinknek.